Videóban bedvászozni fogunk, tudom, nem annyira felkapott ez a játék, de én nagyon szeretem. Mármint így magyaroknál annyira nem annyira sokan játszanak, csak az igazi bedvászol, amíg már nem is játszanak sokat. De nem is húzom tovább a szót, játszunk. És hát, ja. Hát is állítom a kamerát, így. És már itt várok egy 20 perc. Azt várom, hogy végre betöltsön a játék, mondom, jó van, akkor addig csinálok egy izét. Jó, most meg az elsőre beálltam. Még elsőre beálltam. Na, úgyhogy jön, ja. Nem lesz. Na, már a harmadik Dragon Hunter csinálom. Mindig újra kezd, nem tudom miért. Volt rossz. Megfogtuk esetbe ezzel a csapattal. Igen, bedő. És kacu befrendeltek az a nevem, hogy mi is volt eredeti. Nem néztek olyan sokan, tudom, de na, azért. Megvan az én feliratkozó. Úgyhogy ez az új csatornám. Úgyhogy nagyon köszönöm szépen nektek. Nélkületek nem lett volna ez az egész. Tényleg nagyon szépen köszönöm. De menjünk is. Ja, vedd meg. Nem síjáltam oda. Na? Csoda. Nem hiszem el, chat. Már itt az elején meg vagyunk. Etetve. Jó, ez meg... Mosolj és integessetek, csak szépen. Kovalszki, helyzetjelentés. Nem tudom felvenni. Csak legyél cuki pingvin, közlegény. Haladott úterágon. Jó. Az de jól tettem, hogy legatom akkor. De... 1v1. 1v1. Most kacuk. Mondom azt, hogy hallgatok. Meg.
Kaptam egyet, mi a szar? Vamos! Hát ez igaz. Hadd mondjam azt, hogy... Yes! Kacok, láttatok, hogy nem kaptak senkit sem. Részvétem, és mióta? Na, végül. Jó, van, mióta betölt? Bocsánat, csak ittam. Bonjour, du tampon, quand qui, 67. Oh no, bro. Na, ha botok, piros, az velem van jó, akkor leugorhatok ide. Hú. Lenyelted? Hú, anyád, inkább 50 000 pillanat. Hoppá, csak nem leestél. Szia! Csitomita. Nagyon jó, hogy meg fogsz szólni. Gyere ide! Kutyuli! Kucuckám. Szól a búcsúszkám. Tak. Jó, amúgy 8. Addig megyünk, ameddig el nem érem azt a orbitot. Nyomjatok egy W-t, nyomjatok egy W-t a kommentekbe. Köszönöm, aki nyom egy W-t. Mama. Obsidian, bocsánat. Obsidian. Mi van? Úgy gondoltam, hogy valaki egyből ide fog jönni. Jó?